Keszei István költőről és az Icsi-liget 7-es számú ház történetéről volt szó a helytörténeti esték Híres házak, híres emberek elnevezésű program legutóbbi előadásán. Magony Imre író, helytörténész elmondta, a sorozat megpróbálja összegyűjteni a Fehérvár történetéhez kapcsolódó eseményeket. Ez a sorozat megpróbálja összegyűjteni a város történetéhez kapcsolódó eseményeket, híres embereket, épületeket, műemlékeket. Gyakorlatilag egy helytörténeti sorozat, ami különböző tematikákra fűződik fel. Időnként egyik téma váltja a másikat olyanok, amik éppen aktuálisak, vagy pedig az érdeklődésnek a középpontjába kerülhetnek. A Székesfehérváron született Keszei István 1956-ig élt az Icsi-liget 7-es számú házban, és 40 évvel ezelőtt Párizsban hunyt el. Az 1870 körül épült lakóház falai sok történelmi eseményt megéltek, és lehettek szemtanúi az 56-os forradalom és szabadságharc fehérvári eseményeiben szerepet játszó költő életének is. Az Icsi-liget 7-ben a Keszei István költő lakott 1956-ig, mintegy 8 évet a szüleivel. Gyakorlatilag a politikusoktól kezdve a költőkig, írói, festőkig, Csitári Gémű polgármester, Szegfügyula történész, Láncos Kornél, tehát sorolhatnám a neveket, körülbelül 17-18 ember kerül majd most szóba a ma este. A Híres házak, híres emberek című sorozat a jövőben is várja azon vendégeit, akik kíváncsiak Fehérvár kiemelkedő történelmi alakjaira.